Ebben a kísérletben két dobókockát helyezünk el egy mérőhengerben, hozzátöltünk egy kis konyhasót, és vizet töltünk az egészre. A rövid idő múlva ki fog tisztulni ez a folyadék. A kockák láthatóan elmerültek a vízben, illetve látható lesz majd, hogy elmerülnek a vízben. Várnunk kell, időnként rá fogunk nézni erre a kísérletre. Közben elegendő idő telt ahhoz, hogy ismét ránézzünk a kockára, amelyeket a sóval és a vízzel beletettünk a mérőhengerben. Láthatjuk, hogy a kocka, a piros pöttyös kocka már jelentősen fölemelkedett. Meg is magyarázhatjuk a jelenséget, az oldódó sótól egyre töményebb lett a víz, a sós víznek nagyobb a sűrűsége, és ezért a kocka felemelkedik. A sűrűség nem egyenletes, alul a sós víz sokkal töményebb, mint fölül, ezért pont addig emelkedik a kocka, hogy az ott éppen lévő sós víznek a sűrűsége megegyezik a kocka sűrűségével. Kísérletünk elején jól látható volt, hogy két kockát tettünk a mérőhengerbe, egy fekete pöttyös kockát is. A fekete pöttyös kocka nem látszódik, mert a só rárakódott, és mivel valószínűleg a mérőhenger alján található kockára rá nehezedett a só, ezért nem tudott eddig még elszabadulni a mérőhenger aljától. Majd ha a só feloldódik a vízben, akkor kiszabadul a másik kocka is, bár az oldat könnyen túltelítetté válhat, és akkor a só ott marad az alján. Elegendő idő elteltével azt látjuk, hogy mindkét kocka felemelkedett a sós víznek a felszínére. Feloldódott a vízben a só, a fekete pöttyös kocka is kiszabadult a só fogságából, és most már mind a két kockának a sűrűsége kisebb, mint a sós víz sűrűsége. Ajánlom mindenkinek, hogy aki még nem tud úszni, próbálkozzon sós vízben tanulni, sós vízben sokkal könnyebb a víz felszínén maradni.